Tedd. De. Yes! Mondjál valamit! Mit mondod, Laci? Valamit mondod. Ne. De ügyes vagy. Ugrodjál már most. Önnek is. Hát mert kiabáltak. Ügyes vagy! Mutasd meg a szádat! Jaj, nem ennyire ügyes vagy, nem Lássuk a szádat, Laci! Ezt nem kapom el. Ó, mire csobbanást tettek fel csak. De, látszik valami. Kamikaze! Van mindig nem megyünk. Talán érdi leugrik. De nem tudjuk nagyon jól ízni. Azt mondta, tudjuk. Csinálj először egy szépen, hogy látszódjon, hogy ez a hátul. Köszönjél a fiúknak!